Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést nézünk. Mi újság a párokkal, akik ilyen bonyolult helyzetbe keveredtek. Az én értelmezésem szerint van egy pár, akik együtt élik a mindennapjaikat, és van egy másik pár, akik nem együtt élik a mindennapi életüket. Nem a munkahelyre gondolok, hanem úgy általában életvitelszerűen, de mégis van közöttük energetikai kapcsolódás, és ezért mondjuk őket egy párnak, és a két párosban a középső személy az ugyanaz, aki lehet férfi vagy nő, tehát itt ezek a kombinációk azok egyénileg változhatnak, illetve hogyha a szituáció, amiről majd beszélek, az valamennyire rád illik, akkor neked is van benne, és ha ide találtál, akkor neked is van ebben az egész olvasásban valami mondani való, valami olyan, amit esetleg be tudsz építeni az életedbe, vagy át tudod transformálni a saját megélésedé. Előtte emlékeztetnélek, mielőtt hozzákezdek, előtte emlékeztetnélek benneteket, hogy december 21-ig él a már 40%-os elővásárlási kedvezmény, ami azt jelenti, hogy 2026 első negyedévében csak ezzel a lehetőséggel lehet majd hozzám bejelentkezni, tehát aki most bejelentkezik, azzal tudok majd ott január, február, márciusban konzultációt, kurzust tartani, de ezért cserébe 40%-os kedvezményt adok, és ráadásul akik élnek ezzel a lehetőséggel, még ezen felül 3 embernek kisorsolok ott 21-2-3, még nem tudom pontosan az időpontot, szóval ott valamikor 3 főnek kisorsolok a bőség beáramlását gátló blokkok oldása, energetikai kezelést, ilyet is lehet kérni. Szóval ezt kisorsolom azok között, akik igénybe veszik a következő negyedévi elővásárlásra a lehetőséget. No, akkor ennyi volt a szolgálati közlemény, és akkor neki kezdünk annak, hogy mit lehet tudni arról a párról, akik együtt töltik az életüket, hogy van az ő kapcsolatuk, hogyan élik a mindennapjaikat, szóval úgy általában véve az ő kapcsolatukról mit lehet tudni. Mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Egy szóval kitartanak. Kitartanak, mondhatnám úgy is, hogy jóban, rosszban, de inkább a muszájt látom itt. A muszáj, az anyagiak muszáj, hogy mit szólnak a régi hitrendszerük alapján, most az jött közbe, és ezért mondom, hogy a régi hitrendszerek alapján mit szólna hozzá mondjuk az egyház régen, vagy a teremtő, hogyha ők másképp csinálnák, mint az elődök, és ezt régen különösen tekintve a koromra még emlékszem egy csomó ilyen dologra, szóval, hogy régen különösen nagy jelentőséget tulajdonítottak ennek, hogy mit szólna az egyház, és mit szólna hozzá Jóisten, mondták az egyház követői, vagyis szolgái, és itt ennek az energiáját érzem, tehát, hogy ez a kitartás, és itt láthatóan, hogy ő a pénz felé fordul itt a kutya is, tehát, hogy nem a valódi hűség, az itt nem jelenik meg. Na nézzük. Nézzük, hogy mit tudunk meg itt a betegségről, hogy mi ez a nehézség, ami kettejük között van. Hát láthatóan a kommunikáció, nincs már. De nagyon nincsen. Legfeljebb a mindennapi dolgoknak a megbeszélésére szorítkozik az egész,
de az is inkább már átalakuló félben van, tehát olyan, mintha itt nem beszélnek egymással, és ez a, ez a megbeszéljük dolog is, még akár az is lehet, hogy nem élő szóval történik, hanem írnak egymásnak, vagy üzennek egymásnak, vagy esetleg telefonon mondják el, ha egyik akar a másiktól valamit, tehát itt azt látom. Na nézzük, mit jelent ez a váratlan öröm. Mi ez a váratlan öröm? Mint mondtam, itt azért leginkább az anyagiak az, ami összetartja őket. Lehet, hogy az, hogy úgy gondolják, hogy külön-külön anyagilag ők nem tudnának meglenni, nem tudnának megélni, és itt vagy az, hogy az egyik éppen most kezdett új munkahelyet, vagy új munkahelyben reménykedik, és hogy akkor majd jobb lesz a helyzet, és reménykednek abban, hogy valami váratlan, örömteli fordulat megváltoztatja a körülményeket, de itt nem érzem azt a könnyed energiát, amit ezek a lapok, normális esetben ezek a lapok sugallnának. Itt sokkal nehezebbeket érzékelek, hogy ilyen a kényszerűség energiáját inkább. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolatot, hogy hogyan vannak ők. A másik kapcsolatban hogyan élik meg ők a kapcsolatot, mit lehet tudni arról a kapcsolatról, ahol nem élik együtt a mindennapjaikat életvitelszerűen. Abban a kapcsolatban ők hogyan vannak. Hát ha van is, akkor elég fájdalmas a kommunikáció, de inkább azt gondolnám, hogy nem nagyon van kommunikáció sem, és ezért érzik ezt ilyen nehéznek a kapcsolatukat. És láthatóan itt a középső személy olyan, mintha itt a vágyainak, azoknak a szenvedélyes kívánságainak éppen hátat fordít, viszont középen ott van az én olvasatomban mindig az égieket jelölő lap, ami azt mutatja, hogy ez egy olyan szituáció, amikor ennek a két személynek nagyon is el kell gondolkodni a dolgaikon, illetve hát úgy értve az elgondolkodást, hogy sok megoldás, sok mindenre kell megoldást találniuk az életükben. Na nézzük, mi ez a szomorúság. Mi ez az ellenség? Itt lehetséges, hogy ha itt a női félnek a jelölőjeken nézem ezt a lapot, akkor úgy gondolja, hogy a kettejük kapcsolatának az az akadálya a pénzügyeken kívül, hogy a középső személy az újra és újra, hát mondjuk így a családját választja. Ami jelentheti azt, hogy ugye van ez a konkrét családja, illetve jelentheti jelen esetben azt a családi mintát is, amit ott az előbb már említettem, tehát hogy azt a berögzült mintát választja, vagy az ő komfortzónáját, ahol megszokta, hogy 10-20-30 éve él, és a harmadik személy az pedig nem tudja, vagy hát nem tudja elképzelni a középső személy, hogy a harmadik személy az hogyan tudná neki megadni ugyanazt, amit ő megszokott, és akkor itt ez a megszokáshoz való ragaszkodás energiáját érzékelem. Na, nézzük meg még a szerencsétlenséget. Mit jelent? Mi ez a szerencsétlenség?
Igen, itt, és mint ahogy mondtam az előtt, tehát hogy ő azért igyekszik hátat fordítani a benne lévő hatalmas tűznek és szenvedélynek, távolságot is tart, próbálja a lelki távolságot megtartani, mert fél tulajdonképpen az elköteleződéstől is, meg ettől a bizonytalanságtól, hát, amit az előbb itt már mondtam valahogy itt, hogy valami biztosítékot szeretne, hogy ő neki a megszokott életvitele az megmaradhat. Körülbelül itt ilyesmire vonatkozik, hogy azért fél, azért van benne félelem, hogy neki változtatnia kell az életén. És ez teljesen szokványos hozzáállás mondjuk ilyen hármas kapcsolatoknál. Na nézzük akkor, hogy hogyan gondolkodnak egymásról a párok tagjai, az először azok, akik együtt élnek, ők hogyan gondolnak egymásra. Kettőt kérek, először az együtt élő társ hogy gondol a középső személyre, és a középső személy hogyan gondol a társra. Hát a társ részéről ö, olyan, mintha ő meg lenne győződve arról, hogy nekik a lelki közösségük az megvan egymással. Hát mondjuk a középső személy annyira nem ezt gondolja, de nézzük akkor, mit jelent itt az örvendezés. Erről mit tudhatunk meg az örvendezésről? És a lelkészről. Lehetséges, hogy tudja ő valahol magában azt, hogy a középső személynek mély érzései vannak, illetve akár ide vagy máshova, de hogy vannak neki érzései, és olyan, mintha ő ennek ellenére vágyna arra, hogy itt kettejük között helyreálljanak a dolgok, bármi is történt, bármilyen hát ilyen szakítás jellegű dolog. Tehát akár arról is lehet szó, hogy ez már egy olyan szituációt mutat, amikor esetleg kiderült a harmadik félnek a létezése is, és utána megállapodtak, hogy akkor fájtlat borítanak az előzményekre, és akkor együtt próbálják tovább vinni ezt a kapcsolatot, de hát valahogy mégis tisztában van vele a társ, az együtt élő társ, hogy a középső személynek az érzései valahogy itten uralják az ő életét. És a középső személynél meg azt látom, hogy őt az anyagiak uralják, és amiatt a bizonytalanság érzete az, ami a gondolataiban megjelenik a másikkal kapcsolatban. Na nézzük a pénzt. És a bírót is. Bizony, mert hogyha az, amit a legelső kérdésnél itt vagy megláttam, hogy itt valójában a kényszer, az anyagi miatti kényszer tartja őket együtt, és itt úgy látom, hogy a középső személy azt gondolja a társával kapcsolatosan, hogy a társának csak az ő pénze a fontos, és azok, amiket ő így anyagilag tud számukra biztosítani, és ha ő hátrahagyná a társát, tehát mondjuk ezt a kapcsolatot, akkor azt nem tudná jól elviselni, mármint a társa. És ez bizony lehetséges, amiért itt olyan nehéz energiákat érzékelek, az lehetséges az is, hogy az együtt élő társ, és nem mindenkire érvényes, de lehetséges olyan is, hogy az együtt élő társ
az hát mondjuk finoman, hogy nem tisztességes eszközökkel játszik, ami gyakran elő szokott fordulni abban az esetben, amikor tehát úgy döntenek, hogy együtt folytatják, tehát hogy így nem vállalja fel egyik sem azt, hogy kimondja, lezárja a kapcsolatot. Ennek az egyetlen oka van, hogy egyikőjük sem nőtt fel ebben a kapcsolatban, egyikőjük sem teljesítette azt a karmikus feladatát, amiért ez a kapcsolat létrejött. És meggyőződésem ez, hogy ha ilyen kapcsolatok vannak, és bejön egy harmadik társat, arra akarja figyelmeztetni ezt a kapcsolatnak a tagjait, az együtt élő társat és a párját, tehát a középső szemét, hogy ideje rendbe tenni a karmikus feladatot, amit ők erre az életre bevállaltak, és hogy ezt meg kellene oldani. Legtöbbször arról van szó, hogy egyik vagy mindkét fél gyermekként viselkedik, és tehát nem vállal felelősséget, és például vagy az egyik mondjuk a szülő, a másik meg a gyermeki viselkedés, és a szülő az ugye gyakran tudja manipulálni a gyermeket, nem mindig tudatosan, bár itt ilyen szituációkban már nagyon gyakran igen, de nem mindig tudatosan manipulálják egymást, oda-vissza, egy idő után megtanulja a gyermeki viselkedésű személy is azt, hogy hogyan lehet a másikat, és ebből csak úgy lehet kimászni, hogyha elkezdik önfejleszteni magukat, és ezt a belső sérülésüket meggyógyítják, ezzel megoldják a karmikus feladatokat, vagy azt mondja az egyikőjük, hogy akkor én kilépek, és majd egy másik kapcsolatban, vagy önállóan, amikor már önálló életet élek, akkor meggyógyítom. Ehhez hatalmas bátorságra van szükség, és nem is bátorságra van szükség, mert én mindig azt szoktam mondani, amikor nekem mondták, hogy milyen bátor vagyok, hogy nem, ehhez csak hitre van szükség. Hogy én tudom, hogy ha valamit elkezdek, akkor kapok teremtőtől segítséget, és ezt már akkor is azt mondtam, mielőtt erre a nagyon intenzív útra léptem, aminek része ez a videó is, meg hogy megosztom veletek ezeket a tapasztalataimat. Szóval előtte is úgy gondoltam, hogy egyetlen segítség van, az égiek segítsége, csak jól kell tudni kérni, ne utasítsuk őket, és ne a mi kedvünk szerint akarjuk az ő segítségüket, hanem azt, ahogyan ők jónak látják. Hát ez bizony néha fájdalommal jár, sőt mindig. Ami nem jár fájdalommal, abból nem lesz semmi. Ezt biztosan állíthatom, hogy ami könnyen jön, annak nincsen se értéke, se becsülete, és mi magunk sem tudunk vele mit kezdeni. Na, itt megláttuk azt, hogy ez a két személy éppen feldolgozza a nehézségeiket, és akkor mit csinál, mit gondolnak egymásról azok, akik nem élik együtt a mindennapjaikat, ők hogyan gondolnak egymásra, kettőt itt is, először a középső személy még gondol a harmadik személyről. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. És a harmadik személy mit gondol a középső személyről. Hát a középső személy, ő nála látható az, hogy ő próbál távol maradni ettől a kapcsolattól, próbálja a kommunikációt is ilyen nagyon távolságtartóan kezelni, úgyhogy az ő részéről egyértelműen az látható, míg a harmadik személy azt gondolja, hogy a középső személynek sokkal-sokkal fontosabb az ő meglévő kapcsolata, mint ez a kettejüké. Na nézzük itt a levelet, hogy a középső személynek mit jelent itt ez a levél, és a katonatiszt
Itt láthatóan igaza van a harmadik személynek, mert valóban az van, hogy a középső személy úgy, amikor itt a harmadik félre gondol, akkor az jut rögtön eszébe, hogy az ő meglévő kapcsolatában milyen ígéreteket tett, és ott milyen elköteleződése van, és emiatt van az, hogy távolságot tart itt ettől a harmadik személytől, ugyanakkor ez a hozzáállása tulajdonképpen megakadályozza őt abban, hogy ő valójában tudjon a lelkével kapcsolódni, és, és a teljes eltávolodást az ő belső énje, a belsője megakadályozza. Tehát, hogy ettől a harmadik személytől teljesen el tudjon távolodni, azt megakadályozza a saját belseje, a saját lelke, mondjuk így. Na és akkor a pénzre kérnék szépen, hogy mit lehet itt tudni, és a házasságra. Hát ez csak azt mutatja még, hogy a harmadik személy annak bár tudja, hogy itt a középső személy az nagyon a meglévő kapcsolatára fókuszál, de reménykedik abban, hogy alaptalanok ezek a félelmek, hogy nem őt fogja végül választani, hogy újraindul közöttük a kommunikáció, az egész kapcsolatuk meg tud újulni. Szóval itt a harmadik személyben ilyen várakozás teli gondolatok vannak. Na lássuk akkor, mit éreznek egymás iránt a felek, akik együtt élnek, ők hogyan éreznek egymás iránt. Kettőt kérnék szépen. Kettőt kérnék szépen. Hogy hogyan éreznek egymás iránt, és a társ, ez volt, és a középső személy a társa iránt. No, hát itt az látszódik megint itt ugye, hogy a társ az úgy érzi, hogy ő neki folyamatos fájdalomban van része, és még hogyha itt el is érte azt, hogy folytassák a kapcsolatot, de valahol érzi azt, hogy ez ilyen kötelesség van emögött. Kötelességből vannak együtt. De nézzük a levelet. És a szomorúságot is. Egyes esetekben lehetséges, hogy a hivatalos papír, tehát a házassági dokumentum az, ami akadályozza azt, hogy ők elváljanak, illetve erre fogják, hogy az ilyen nagyon megakadályozza őket, vagy esetleg a templomban tettek fogadalmat, és akkor ez, ami akadályozza őket. Más esetekben pedig ilyen lelki kötődést élnek ők meg, az együttélő társ valamilyen szinten kötődik a középső személyhez, és nagyon sokszor van az, hogy ilyet érez egyik a másik ember iránt, akkor is, amikor nem a tiszta szeretet és a tiszta szerelem van a másik iránt, hanem egy előző életből származó karmikus feladat. Tehát mivel ott már ismerték egymást, ezért így nagyon közel állnak egymáshoz, jó testvérek, jó barátok voltak addig, ameddig a mindennapok egymás ellen nem fordították, és nem utálják meg ezáltal egymást, de ez az nagyon erős kötelék ott van közöttük, addig, ameddig meg nem oldják, illetve ki nem egyenlítik ezt a karmikus terhet, adósságot. És ezek a karmikus terhek és adósságok tulajdonképpen nagyon sok esetben bántások, illetve annak az szokott még lenni, hogy hozzásegítjük egymást, tehát ilyen szerződéseket tudnak kötni a lelkek a leszületés előtt, hogy hozzásegítjük egymást a bántások által, hogy elég erőt és
szedjünk össze, hogy, hogy azokat a felelősségvállalási, szaturnuszi energiákat, amiket nem tudtunk eddig megfejlődni, egymással sem, meg másokkal sem, akkor azt mi majd megtesszük. Szóval valami ilyesmiről szólnak többnyire ezek a karmikus szerződések, amikkel ilyen házasságot szoktak, vagy ilyen hosszabb távú kapcsolatot szoktak a lelkek kötni egymással, és itt ennek a lehetősége is fent van, miközben a középső személy úgy érzi, hogy itt hogy a megszokás, vagy az ő mindennapi szokásai azok mennyire fontosak az ő számára. Tehát itt most azt érzékelem, hogy ő, ugye folyamatosan azt láttuk, hogy ez itt nagyon fontos az ő számukra, mind a hozott gyökerek miatt, mind pedig hát ugye a megszokásaink miatt, de olyan, mintha itt elgondolkodna ezen, hogy tényleg ennyire fontos. Na nézzük az örvendezést. És a gondolatot is. Bizony, nagyon ezt mutatják a labot, amit éreztem, hogy átgondolja az egészet. Olyan, mintha ő úgy gondolta volna régen, hogy a kettejük kapcsolata az nagyon szerencsés, az úgy munkában is úgy jól ki tudják egészíteni egymást, azért tudtak közösen fejlődni, mert ők egy jó páros, és akkor kiderült, hogy dehogy is, hát közben meg elveszítenek mindent, mert hát mások, és akkor itt például lehet ilyen gondolat is, hogy miközben ő ebben a tudatban élte eddig az életét, addig a másik, a szomszéd, a barát, a rokon, az ismerős, ők sokkal jobban fejlődtek, de eddig ő nem vett erről tudomást, mert ő ebbe a nagyon rózsaszín ködbe burkolózva élte az életét, hogy a mi kapcsolatunk az egy nagyon jó, szerencsés, még jól működik, meg így jó lesz így, és akkor egyszer csak levették róla a szemüveget, és meglátta a valóságot, hogy ja, hogy közben meg elment mellettem az élet, a vonata, és mindenki másnak jobban megy, mint nekünk. És ez arra is készteti, hogy azokat a reményeit, amelyeket ő a szerelmével, vagy arra késztette korábban, hogy az érzésekkel vonatkozó reményeit, azt úgy, hogy ez majd a szerelemben is, mint érzésben is megnyilvánul, ezt hátra kell hagynia. Tehát, hogy így az, hogy végre rálát tisztán erre a kapcsolatra, a tisztábban, mint eddig, azokat nem csak anyagiakkal, hanem egyébekkel kapcsolatos reményeit is háttérbe szorítja benne. Szóval ez itt olyan, mintha tisztánlátás törne rá mondjuk a középső szemére ezzel a kapcsolattal összefüggésben. Na, megnézzük a másik kapcsolatban, a harmadik féllel, milyen érzéseik vannak egymás iránt, kettőt, először a középső személy, hogyan érez a harmadik személy iránt, kettőt kérek erre. Mit érez ő a harmadik személy iránt, és a harmadik személy a középső iránt? Ó, hát mielőtt itt bármit mondok, húzok rá a vágyra. Mit jelent itt ez a vágy? És a házasság. Hát érdekes, mert itt nagyon határozott, ezért húztam rá.
mert nagyon határozottan vágyik erre a harmadik személyre, akivel közös életet szeretne. És ezért mondta, hogy nem mertem ezt így elsőre kimondani, hogy ő arra vágyik, hogy ezzel a harmadik személlyel közös élete legyen. És hogy hátra tudja hagyni azokat a veszteségeket, azokat tehát hátra tudja hagyni azt a veszteségélményét, hogy hiányolni kell ezt a harmadik személyt, tehát hogy nincsenek együtt. És ezt mind a két oszlopban ezt látom, hogy itt azt szeretné, hogy a harmadik személynek a hiánya az hátra maradjon, itt pedig a távolság, ami kettejük között van, mert hogy most nem nagyon találkoznak, rengeteget gondol rajta, hogy hogyan tudná megváltoztatni, hogyan tudná az akadályokat az útból elgördíteni, és tehát itt egyértelműen itt az érzéseiben, itt ezzel a társal szeretne együtt lenni, míg a másiknál ugye azt láttuk, hogy ott tulajdonképpen ott lekerült róla az a rózsaszín szemüveg. Na és a harmadik személy részéről pedig, hát hogy ő mit érez? Hát ő azt érzi, hogy ő ugyanilyen elköteleződést él meg, ilyen, olyan, mint hogyha ő azt fogadta volna meg, hogy ők egy család lesz. Na nézzük itt a levelet, hogy ez mit jelent. És a házat. Ugyanaz, mint amit a középső személy gondol Pepitában, tehát, hogy így ő valóban ugyanezt gondolja, hogy ők megbeszélték már mondjuk, vagy már így úgy éli meg, mintha így megígérték volna egymásnak, hogy ők egy család, egy közös otthonuk lesz, bár fél attól, hogy hogyan, mennyire lesz kitartó ő és a másik, de ettől függetlenül itt van benne az a mélységesen mély bizakodás, hogy ez a ígéretük, amit ő a közös életre tettek egymásnak, az megvalósul. Milyen érdekes. Ennyire nagyon harmóniában vannak, hogy mit akarnak egymástól ők, és pedig nincsenek együtt. Tehát ugye ez jött ki, hogy ők nincsenek együtt. Na nézzük akkor, hogy hogyan alakul a kapcsolat azoknál, akik együtt élnek, hogyan alakul a következő 1-2 hétben a kapcsolatuk, lássuk az együtt élő pár kapcsolata, hogyan alakul a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az a kapcsolat. Hopp, akkor ti jöttök, így mind. Na hát akkor úgy látjuk, hogy itt még mindig a múltba való kapaszkodás az, ami adja a kapcsolat működését, de láthatóan tele hamissággal, tele álnoksággal, nem tiszta, mert hogy középre ráadásul a féltékenység jött ki, akár az is lehetséges itt a társ részéről. A féltékenységre kérek rá, hogy az mit jelenthet. Hát lehetséges, hogy a féltékenység is újra és újra felüti a fejét, amit már néhányszor mondtam, hogy ha kiderül, és utána úgy beszélik meg, hogy folytatják közösen az életüket, akkor az nagyon, nagyon nem segíti elő a kapcsolatot, hogyha ezt fel van emlegetve, azzal el lehet üldözni a középső személy. Tehát, hogy még akkor is, hogyha sértettnek érzi magát az ember, egy dolgot jó erről tudni, hogyha én sértettnek érzem magam, akkor kizárólag én egyedül tudok ez ellen tenni. Senki más, se a másik,
se orvos, se senki, csak én tudom magamban legyőzni ezt a sértettséget. Ebben tudok segíteni, hogyha bármelyik, vagy hát néhány kurzusomban ezen tudunk segíteni, de ez senki más rajtunk kívül nem tudja megoldani a sértettségünket, a büszkeségünket, a fájdalmunkat sem. Hiába akarjuk, hogy a másik vezekeljen azért, nem fogja a sértettségünket ez megoldani, mert mi magunk nem engedjük meg. Ezt tapasztalom, úgyhogy ebben én tudok segíteni, ha valaki úgy gondolja, de itt ezt érzékelem, hogy itt van a féltékenység, és itt van az is, hogy újra és újra ott van a félelem, hogy nem jön össze, hogy nem tud megváltozni a helyzet, hiába próbáljuk, vagy én sem tudok, tehát lehet, hogy már van, aki odáig eljutott így a társ részéről, vagy a középső személy részéről, hogy hiába akarom, nem bírom megváltoztatni magam, nem tudok kifordulni önmagamból. Tehát egy ilyen érzést érzek itt valaki részéről, vagy hát akár mind a kettő is lehet így, de itt nagyon ezt az érzést érzékelem. Na nézzük itt az özvegyasszonyt, hogy ez mit jelent itt. Itt a veszteségtől való félelem, illetve az is benne lehet, és ami közben jött az az, hogy ugye láttuk azt, hogy itt az anyagiak miatt van, és itt azt érzékelem, hogy megint arra van utalás, ami valahol az előbb már láttam, vagy beszéltem róla, hogy a középső személy esetleg gondolhatja azt is, hogy nem tudnak külön-külön megélni, nem tudnak anyagilag, nem elegendő a külön-külön léthez. Viszont lehetséges olyan megoldást találni, tehát mindig lehetséges olyan megoldást találni, ami mégiscsak biztosítja azt, hogy külön lehet menni, ami azt is jelenti, hogy nagyon gyakran, hogy le kell mondani az igényekből. És egy túlságosan jó életük van, és mondom én, tehát hogy így ne gondolja senki, hogy ez mindenkinek jár a jó élet. Ez is lehet egy karmikus lecke, hogy megtapasztaljuk a jó életet, és utána egyszerűen kihúzzák a lábunk alól a talajt, ahogy ezt szokták mondani, és akkor arra az a másik karmikus leckénk, hogy megnézzük például az égiek, hogy hogyan viszonyulunk ilyen helyzetekben, hogy elkezdünk szitkozódni, átkozódni, hogy hogy milyen ez az élet, vagy pedig alázattal fordulunk az égiek felé, és akkor azt mondjuk, hogy akkor mit rontottam el, hol kell kijavítanom. Nagyon gyakran ez is karmikus lecke az élettől, hogy ezt meg kell tapasztaljuk. De nagyon sokszor az is van benne, hogy például törlesztenünk kell a másiknak adósságot, sokszor ez a karmikus lecke, és akkor ezt így lehet törleszteni, hogy azt mondom, például nagyon sokszor tapasztalom, hogy akik egy narcisztikus kapcsolatból szabadulni akarnak, vagy egy ilyen nagyon durva, agresszív, akár lelki terrorizáló kapcsolatból, ott azt mondják, hogy minden anyagi dolgot itt hagyok, csak hadd szabaduljak fel lelkileg. És ez azért van, mert hogy ő valamilyen szinten annak a másik személynek, vagy valaki másnak egy korábbi inkarnációban tartozást halmozott fel, vagy ugye vannak a lélekkereskedők, ez egy nagyon különleges dolog, erről is érdemes lehet akár órákat beszélni, vagy a lélekkereskedőknek adósítottuk el magunkat, és azoknak kell megfizetnünk dolgokat, és akkor ilyenkor van az, hogy teljesen mesztelenre kell vetközni, és mindent föl kell adni.
És ha ezt meg tudjuk tenni, hogy ne az anyagi fogságában legyünk, hanem így azt mondjuk, hogy akkor az égiekre bízzuk magunkat, és ők majd segítenek, ha nekünk erre van lehetőség, akkor ebben az esetben meg tudjuk oldani a karmikus leckénket, és akkor ők segítenek. Ha nem tesszük ezt meg, akkor csak a szenvedés marad, és itt ezt látom a következő időszak dinamikájának, és most valamiért fontos volt, hogy legalább erről a 3 karmikus teherről beszéljek, mert valószínűleg itt, aki ilyen nézi, azok közül néhánynak biztos, hogy ilyennel van dolga, és hogy jó, hogyha megérti, hogy mi a háttér, amiért ő ott szenved, vagy küzd még, szemben az árral, szemben az isteni akarattal, és azzal hát lehet küzdeni, de hát nem érdemes az én tapasztalatom szerint. No, akkor megnézzük, hogy a másikok, akik nem élik együtt a mindennapjaikat, ők náluk a kapcsolatuk hogyan alakul a következő 1-2 hetes időszakban, arról mit tudhatunk meg, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, hogyan alakul. No, hát érdekes, mert ugye ugyanígy az első kérdésnél ugyanígy középen volt az állandóság lapja, tehát ott még mindig az ő kapcsolatukat még mindig az égi irányítás vezérli, még mindig ott van a találkozás miatti fájdalom. Most nekem nagyon úgy rémlik, hogy ez a része nagyon hasonló volt kettejük között, és ez pedig így nagyon furcsa itt, hogy a bíró és a halál jött ki, tehát itt ez az elengedés jön ebből nekem most. Hasonlóan, ahogy az előbb elmondtam a másik kapcsolatban, hogy ott például a karmikus teher lehetséges, hogy az anyagiak, tehát így a tartozás, az érték, ami nekik értéket jelent, arról való lemondás az a karmikus teher, itt pedig az elengedés a teher, vagy az elengedés a karmikus lecke a része, és az elengedés az nem ugyanaz, mint a másiknál. Mert az elengedés az én értelmezésemben az, amikor megbocsátás révén, és nem az a megbocsátása, hogy mindenki mondja, hogy én megbocsátottam, és akkor közben meg elmeséli szóról szóra, hogy mi történt, na az biztos, hogy nem bocsátotta meg. Én ebből már érzékelem, hogy közben mennyi harag meg fájdalom van még benne. Ez csak a saját magunknak való hazugság van mögötte, de itt a valódi elengedésről beszélek, amikor már például én alig tudom elmesélni, hogy nagyon kell koncentrálnom arra, hogy el tudjam mesélni, hogy régen mi volt az, ami miatt én haragudtam mondjuk az édesapámra, mert hogy azt feldolgoztam, és feloldoztam magunkat, és elengedtem ezt az egészet, és ahogy én életében soha nem neveztem édesapámnak az apámat, azóta meg mióta ez megtörtént, azóta meg nem tudom másként nevezni. Tehát ez ilyen nagyon furcsán történik, illetve furcsa ez kívülről, de mivel most már értem, hogy mi történik, és nagyon sok ilyen elengedésen vagyok túl, látom az energetikai különbséget is, meg érzékelem így az embereken is, akikkel így beszélek, hogy valóban megtörtént nála az elengedés, vagy pedig csak a szavak szintjén, és nagyon sokszor sajnos a szavak szintje az, és azt nem bírálatként mondom, hanem azért, mert ez a világ nem bátorítja és támogat arra, hogy ezt mélyen kell megoldani, és én nekem ez a véleményem, hogy ezt mélyen lehet és kell, csak és kizárólag ott lehet megoldani. Na nézzük a szomorúságot. Lehet, hogy a harmadik személy a találkozások hiánya miatt szomorkodik,
vagy esetleg meghiúsult találkozás miatt éli meg a fájdalmat. Na nézzük a bírót. És a halált is. Hát bizonyít azért ez az elengedés, ez hát félelmekkel jár. Azért jár félelmekkel, mert az egónk, az nem ismeri azt a szituációt, hogy milyen úgy létezni, hogy neki nincsen gondja egy-egy dologra. És fél attól, hogyha kiengedi a gyeplőt a kezéből, akkor elszabadulnak a lovak, és nem tudja már kontrollálni azokat a dolgokat, és akkor itt a kontrollálás az nagyon domináns az elengedésnél, tehát ott azon lehet, ha így akartok magatokban dolgozni, elengedés kapcsán, akkor a kontrollálás, a kontrollmánián, a birtokláson, a félelmeken, tehát azon lehet így dolgozni. Ha tudtok ilyen technikákat például, vagy pedig a generációból hozottaknál tudok én segítséggel, energetikai kezelés révén visszamenni a családi vonalon, vagy előző inkarnációkba, és akkor ott tudunk a keletkezésnél oldani, de itt mindenképpen ez a háttér a lényeg, hogy hogyan tudja megoldani valaki azt, hogy a valódi elengedés megtörténjen. Hát van feladat bőven mind a két párnál, vagy mind a két kapcsolatban. Remélem, hogy segít az, hogy ilyen részletesen beszélek némely dologról. Én nekem az a véleményem, hogy a megértés révén tudunk önmunkába kezdeni, hogyha megértjük azt, hogy mi történik, és akkor tudunk elkezdeni dolgozni rajta. Az elengedésnek szerintem alapja az, hogy tudjuk, hogy mi történt valójában, és mi az, amit nekünk meg kell oldani. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Ha kérdésetek van az elővásárlással kapcsolatosan, vagy ezekkel bármelyikkel, amiről itt beszéltem, akkor a leírásban megtaláljátok mind az elérhetőséggel, mind plusz információkat, és a kommentben megírhatjátok a véleményeteket. Köszönöm, örülök neki, hogyha ott olvasom a lájkokat és a feliratkozást is. Nagyon-nagyon köszönöm, nagyon hálás vagyok érte, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg legközelebb találkozunk. Sziasztok!